Sziasztok! Az ikerlángoknak a jelenlegi helyzetét nézzük meg, hogy vannak, mi van velük, mi van az ő kapcsolatukban. Ikerláng az csak férfi és nő lehet az én hitem szerint, úgyhogy ő a nő, és ő a férfi, és lássuk, hogy annak az ikerlángnak, akinek az energiáját most itt olvassuk, az ő kapcsolatuk hogyan áll, mit tudhatunk meg ennek az ikerlángnak a kapcsolatáról, milyen helyzetben van ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg róla. Kijött a látogatás, a bosszúság, a kevés pénz, a hűség és a katonatiszt. És úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat, ez most, tehát akik ebben a kapcsolatban részt vesznek, ők nincsenek együtt, ők jelenleg külön élnek. A találkozás az lehetséges közöttük, sőt, az is lehet, hogy amikor találkoznak, akkor nem teljesen harmonikus ez a találkozás. Lehetnek néha viták. Talán a vitákat az energiaszint különbségek adják. Általában ez szokott lenni problémaként, és általában egy energialáng párnak pontosan ez a feladata, hogy egyrészt emeljék a saját energia vagy tudatszintüket, és harmonizálják egymáshoz, miközben a saját személyiségüket fejlesztik. De itt úgy tűnik nekem, hogy középen a kevés pénzlapjával azt mutatja, hogy már egy ideje nem nagyon van nem nagyon van se kommunikáció, se túl sok találkozás, és szerintem ez az energiaszint vagy tudatszint változás is eléggé alacsony szinten most stagnál. De lássuk, hogy mit jelent itt a bosszúság lapja. Mit tudhatunk meg róla bővebben. Hát talán pont azért, mert hogy keveset találkoznak, ezért jött ki a remény és az állandóság, hogy megvan mindkettejükben az a vágy, az a remény, hogy ez változni fog, de az is benne van ebben a reménykedésben, hogy ugyanakkor meg dühösek is valamilyen szinten magukra, hogy egyébként miért vágynak még mindig ezután a társuk után, amikor más esetben már ilyenkor rég túl tudtak lépni rajta, most meg nem. Szóval ez egy jelenleg ezt is jelentheti, és a katonatisztre is kérnék szépen. Kijött rá a féltékenység, a halál, az utazás és a szomorúság, és ebből nekem az jön, hogy amiért távolság van közöttük, és amiért nagyon kevés a találkozás, és valószínűleg a kommunikáció is, bár itt ez nem jött ki, valamelyik őjükben biztosan erős félelem van, amiatt, hogy ez a kapcsolat ez lezárul, hogy ez véget ér. Tehát ez, mint ahogy az előbb a bosszúságnak kijött, hogy reménykednek abban, hogy javul ez a helyzet, ugyanakkor bosszankodnak is rajta, hogy miért vágynak még mindig a másiknak a társaságára, és félnek egyúttal attól, hogy ez meg fog szűnni, már mint hogy a kapcsolat kettejük között. Tehát, hogy most úgy tűnik nekem, hogy ez a kapcsolat van is, meg nincs is. Tehát úgy élik meg a felek, hogy nincsenek együtt, de azért még úgy tekintenek magukra, mintha ők még kapcsolatban lennének. És attól tartanak, hogy még ez is megszűnik.
Na jó, akkor megnézzük, hogy ők mit gondolnak. Mit gondol ez az ikellánk pár? A női tagja mit gondol az ikellánk férfi párjáról? 2 kérnék hozzá. Mit gondol a női tag a férfiről? És még egyet. És jött egy önként jelentkező ehhez. És a férfi mit gondol a nőről? És a nő még egyet. És itt is jött egy önként jelentkező. Jó, tehát a nőnél kijött a pénz és a féltékenység, és önkéntesként kijött a halál. Tehát amit gondol a férfi párjáról, egyrészt azt gondolja, hogy ott az anyagiak túlságosan nagy szerepet kapnak a férfi életében, és attól is fél, hogy vége szakad a kapcsolatnak. Tehát akkor ugye, ami az előbb kijött, hogy a kapcsolatnál, tehát a távolságnál, a katonatisztnél, a haláltól való félelem itt ismét megjelenik, de most már egyértelműen a női fél részéről, hogy ő az, aki fél attól, hogy ez a kapcsolat megszűnik. De kérnék szépen még a féltékenységre van még plusz információt. Kijött a ház, a bíró, a tolvaj és a hűség, és hát körülbelül ez van rajta, amit az előbb mondtam, tehát hogy attól is fél még, hogy a másik, tehát a férfi úgy dönt, hogy feladja a kapcsolat iránti elkötelezettségét, tehát hogy az van benne, hogy fél attól, hogy megszűnik, és hogy már nem lesz hűséges ehhez a kapcsolathoz, tehát nem fog majd ebbe már több energiát tenni. A férfi részéről kijött a szerencse és a levél, és önkéntesként kijött a betegség, és ebből az jön nekem, hogy a férfi ő nagyon szerencsésnek gondolja magát a női párja miatt, illetve úgy gondolja, hogy a női párja mellett ő nagyon szerencsés dolgokat tud megélni, és a levélre az ugye itt kijött a kommunikáció, és itt most nagyon ahhoz érzem, illetve úgy emlékszem, hogy ott esett ki hozzá a levélnél az, hogy amit mondtam, hogy nincs közöttük jelenleg kommunikáció. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg bővebben a levélről, kérnék szépen még. És még a szerencsére is kérek. A levélnél kijött a váratlan öröm és az üzenet, a szerencsénél meg kijött a vágy és a szerelem. Tehát a férfi az nagyon reménykedik, bízik abban, hogy hirtelen valami lehetőség adódik a beszélgetésre, tehát úgy alakulnak a dolgok, hogy tudnak találkozni, beszélgetni, vagy csak online tudnak beszélgetni. És a szerencsénél pedig a vágy és a szerelem, ott pedig arra vágyik, hogy megéljék a találkozás örömét testileg is, és a szerelem lapjával pedig érzelmileg is. Tehát azt tudom mondani, hogy a nőnek a félelme, hogy ez a kapcsolat a férfinél megszakad, és a hűség iránta az megszűnik, vagy eltűnik, az
jelenleg itt a gondolati szinten az nem látszik, tehát pont az ellenkezője, hogy a férfi sokkal pozitívabban áll ehhez a kapcsolathoz, mint a nő, és egymáshoz is sokkal pozitívabb gondolatai vannak. A nőben rengeteg a félelem, a férfiben rengeteg a bizalom. Tehát ha megnézzük, itt azért itt elég sok sötét lap van, ott meg tiszta fény és világosság van, tehát megnézzük, akkor ők mit éreznek egymás iránt. Azt látjuk, hogy a gondolatokban a férfinak a gondolatai bátorítóbbak, vidámabbak, mint a nőjé, de akkor azt kérdezzük, hogy az ikerlánkpár női tagja mit érez a férfi iránt. Az ikerlánkpár női tagja hogyan érez a férfi iránt, mit érez iránta. És a férfi tag hogyan érez a nő iránt? Milyen érzései vannak? A nő részéről kijött a remény és a bíró. Hát ő úgy érzi, hogy neki dönteni kellene. Reménykedik ugyan a kapcsolatukban, de ő a női fél az, aki döntéshelyzetben érzi most magát, illetve döntéskényszerben, bizonytalanságban érzi magát. De megkérdezzük a bírót, hogy mit jelent itt még, mit tudhatunk meg, miért bizonytalan itt a nő. És a reményre is kérnék szépen. A bíróra kijött a találkozás, vagy a látogatás, a gyermek és a kevés pénz, a reményre pedig a szerelem és a váratlan öröm. Na most, ugye, amiben ő bizonytalan, de reménykedik benne az, hogy azért itt még megvan kettejük között a szerelem, és ez valahogy hirtelen újra berobban. Ugyanakkor a bizonytalanságát meg az adja, hogy kevésnek éli meg a találkozást, kevés esélyt ad arra, hogy vagy ennek változása, vagy ez megváltozik a közeljövőben. Tehát itt megint a nőnek a bizonytalansága jön ki, és akkor itt ez a bizonytalanságra akkor kerül sor, vagy akkor van egy emberben ilyen érzések, amikor az értékelése nincsen helyén, és azt nagyon keményen kellene vele foglalkozni, hogy hogyan és mitől nincsen ott a helyén, és ezt mindenképpen javaslom, hogy foglalkozzon vele. Hogyha szeretné ezt a kapcsolatot, akkor mindenképpen kell, mert lehet, hogy amit az elején láttam, hogy itt energiaszint, tudatszintbeli különbség van, azért nem fog vagy nem tud előbbre lépni, az ebből is eredhet. Ebből. Tehát az, hogy ő ennyire bizonytalan, a női fél. És ezt most már másodszor vagy harmadszor is ezt mutatják, hogy itt nagyon sok a bizonytalanság, és a gondolatnál is, és itt is kijött az, hogy a női fél a bizonytalan. De lássuk, hogy a férfinál milyen érzések vannak a nővel kapcsolatosan, és ott kijött a levél, és a szomorúság, és hát a kommunikáció hiánya miatt nagyon szomorú. És kérünk még plusz információt a levélre. Mire vágyik még? És a szomorúságra is kérnék. Milyen érzései vannak még ennek a férfinak a nővel kapcsolatban?
A levélre kijött a bosszúság, az ellenség, a vágy és az ajándék, a szomorúságra pedig az üzenet, a halál és a ház. És ugye a bosszúság és az ellenség azt jelenti itt, hogy külső körülmények akadályozzák meg azt, hogy ők többet kommunikáljanak, többet találkozzanak, és emiatt van a férfiben ez a nagy szomorúság, hogy úgy gondolja, hogy külső körülmények azok, amik akadályozzák, de nagyon nagy benne a vágy, hogy ezeket leküzdje, és végre megélhesse az ő ajándékát, az ő szép dolgait itt a nővel kapcsolatosan. Ez a vágy és az ajándék, ez mind a kettőt jelenti, tehát itt az érzéseknél kijön az, hogy ő testileg is vágyik rá, és az ajándék egyfajta lelki vágyakozást is mutat, mert ugye kint van már a reménylapja, és akkor ilyenkor nálam átveszi a helyét az ajándék is. Tehát a férfiban itt megnyilvánul az, hogy ő úgy éli meg, hogy az akadályok azok a külső körülmények miatt vannak, és azt mutatja másrészt az üzenet, halál és a házlapja, hogy ugyanakkor valami nagy változás van őnála az otthonában, és lehet, hogy például amiatt ilyen ritka ez a kommunikáció, amiatt szomorú, hogy nem tud többet kommunikálni, mert ott valami történhetett, és ez lehet bármilyen olyan dolog, ami őt hátráltatja, ami őt elviszi attól a lehetőségtől, hogy ő beszéljen ezzel a női párjával. Érdekes mód a férfi részéről nem érzem ezt a nagy bizonytalanságot. Sokkal inkább azt érzem, hogy ő neki a helyzete ez olyan nagyon kiszolgáltatott. Igen, tehát ő a jelenlegi élethelyzetének kiszolgáltatott, míg a női félnél a belső bizonytalanságot érzem. Tehát a férfi részéről azt hiszem, hogy neki a környezetével kellene megküzdenie, úgymond a kapcsolatért, az, hogy felvállalja az érzéseit, ahhoz kellene bátorsága, nőnek viszont önmagával kellene szembenéznie, és ő neki pedig befelé kellene dolgoznia. Mind a kettejüknek szükség van bátorságra. Talán ha találkoznának, akkor nagyon jót tenne nekik, mert hogy egymásból tudnának erőt meríteni, hogyha ezt így használnák fel, mert látszik, hogy ott van az erős kötelék, ott van az erős érzelmek, ott vannak a vágyak, a remények, és az egyik részen az összeesküvés, a világ összeesküvése az ellen, hogy a férfi az abban a helyzetben maradjon, ahol van, és a nő oldalon pedig a saját magától való félelem. Érdekes, most a tükör ragadja meg a szememet. Itt a kevés pénzen van ez a tükör, és alig látszott ki, de állandóan azt a tükröt figyeltem. Talán attól való félelme, hogy ő tükörbe nézzen, és ezt érzem itt nagyon hangsúlyosnak, és elnézést, hogy itt akadtam meg, és mondom, mint amikor megakad a tű a lemezjátszónál, de ez nagyon-nagyon, tehát nem erre, ahányszor ide mondjuk erre akarok nézni, mindig a tükörnél áll meg a tekintetem, szóval valamiért ezt most nagyon fontos volt, hogy kihangsúlyozzam. De megnézzük azt, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hét az ő kapcsolatukban.
És itt most elmondom, hogy elkezdtem egy olyan sorozatot csinálni, egy ilyen jó tudni sorozatot, amiben olyan helyzetekről, életszituációkról beszélek, ami így az önismerethez kapcsolódik, ha valaki úgy gondolja, hogy ő nem akar ebbe különösebben pénzt, vagy hát inkább pénzt tenni, akkor legalább ilyen szinten, hogy csinálok videókat arról, hogy mi az, amit érdemes tudni. Most, amit kiraktam, az a manipulátor 6 varázsmondata. Ez arra alkalmas, ez a videó, hogy felismerjük, amikor a hamis ikerlángot. Tehát konkrétan az, hogy mi vagy a hamis lélektársat. Mert a manipulátorok nagyon hasonlóan működnek, mint egy ikerláng vagy egy lélektárs, mert ők nagyon is érzik azt, hogy mi az, ami jó a másik félnek, mi az, amire a másik fél vágyik, és ezt ki tudják nagyon is használni. És ezek a mondatok, amiket én most itt ebben felsorolok, és elmondom, hogy milyen körülmények között, meg hogyan van, ezek árulkodó mondatok. És minden ilyen kapcsolatban 99%-ig elhangzanak. Innen lehet tudni, hogyha ezekkel gyakran találkozol, mondjuk egy kapcsolatban, főleg ha még az elején, akkor az azt jelenti, hogy futás onnan, de gyorsan, és tök mindegy, hogy te mit érzel, az neked biztos, hogy nem ikerláng és lélektárs, és az neked biztos, hogy nem lesz soha jó. Szóval ilyen típusú videókat gondoltam csinálok, és akkor megnézhetitek azt is többször is, és talán így a belső fejlődést is tudja segíteni. Na, de akkor visszatérünk ide, hogy hogyan alakul ennek az ikerlángnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, lássuk. Hogyan alakul ez a kapcsolat? A következő 1-2 hétben. Kijött az özvegyasszony, a látogatás, a szerelem, az üzenet és a házasság. És ebből nekem az jött, amikor raktam ki, hogy itt nagy valószínűséggel lehetséges egy szerelmes találkozás a felek között, még annak ellenére is, hogy lesznek olyan személyek, akik ezt meg akarják akadályozni, de ennek a kapcsolatnak a fenntartása, fennmaradása miatt ez a találkozásnak valószínűleg meg kellene történnie, de lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról. Kijött a remény és az állandóság, és a látogatásra is kérnék szépen. Kijött a szerencsétlenség, féltékenység, veszteség és a lelkész. Hát ez egy szenvedélyes találkozásra van esély, és a remény és állandósággal pedig amennyiben nem egy külső tényezőt jelent itt az özvegyasszony, akkor pedig lehetséges mondjuk
mondjuk a személyes vetéseknél én nekem ilyenkor az özvegyasszony az a női felet jelenti a pár női tagjának a másik lapja, és akkor ő reménykedik abban, hogy akkor ez így összejön. De ha mégis a külső felet jelenti, akkor ő bizony abban reménykedik, hogy mondjuk az égiek az ő oldalán állnak. Tehát, hogy megakadályozzák ezt a kapcsolatot, mert azért vannak itt félelmek amiatt, hogy nem jól alakulnak a dolgok. De lássuk, mit jelent itt a házasság még. Kijött a hamisság, a szerencse, az utazás és az örvendezés, és itt én megint egy megerősítést érzek abban, hogy lehetséges, hogy lesznek itt akadályozó tényezők itt a hamissággal, de a szerencse az a sorsnak a beavatkozását is jelenti egyben, tehát hogy azért itt fontos, hogy találkozzanak, és az utazás örvendezéssel pedig ismét azt jelenti, hogy a találkozás azért sok esetben létrejöhet, szóval nagy valószínűséggel megtörténik. Én itt sokkal inkább azt érzem, hogy itt megtörténik a találkozás, mint nem. Úgyhogy hát nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon remélem, hogy sikerül, és akkor, ha sikerül, akkor mindkét felet, aki nézi ezt a videót, arra kérem, hogy szeresse a másikat. Az egyetlen, ami minden falat ledönt, a szeretet. És nem számon kérni kell, meg a hiányra fókuszálni, hanem arra, hogy mennyire szereti a másikat. És ez lesz a kulcsa. Ha szeretet van, minden van, mondja egy mondás, és itt most én nagyon ezt érzem, hogy ezt mindenképpen erről beszéljek, hogy csak szeretni kell a másikat, és akkor ez segít. Hát kívánom mindannyiótoknak, hogy ez megvalósuljon, és megéljétek ezt a boldog találkozást. Köszönöm, hogy itt voltatok, ha lájkoltok, feliratkoztok, ha megírjátok, hogy ezt nálatok hogyan van, mi történik, vagy bármi ilyen kérdést a lenti elérhetőségek bármelyikén el tudtok érni. Tanácsadást is, egyénit is meg tudjuk nézni, hogy nálatok ez hogyan van. Most rendkívül nagy energiák vannak. November 20-ával egy korszakváltás történik. Nagyon jelentős időszak elé nézünk. A karácsony nekem például, ahogy néztem, az én asztrológiai előrejelzésemet, nekem az nagyon erős lesz, a Mikulás is, de úgy általában véve is mindenkinek, de akinek vannak hasonlóan érintett konstellációi, azoknak különösen, úgyhogy föl lehet rá készülni, legalább lélekben. Köszönöm szépen mindannyiótoknak, és minden jót kívánok, sziasztok!